Úgy néz ki, mint egy történelmi épület, de a homlokzat mögött egy erőd rejtőzik, amely egy szigorúan őrzött börtönre emlékeztet. A Fehér Ház a világ egyik legjobban védett helye, és a biztonsági rendszere még a legmodernebb, csúcstechnológiás menedéket is elavultnak tünteti fel. Ebben a videóban bemutatjuk a Fehér Ház legelképesztőbb biztonsági jellemzőit, a csúcstechnológiától és a kiválóan képzett katonáktól kezdve egészen az állatokig. Maradjanak velünk itt, az Érdemes Tudni csatornán. Kezdjük el felfedezésünket a Fehér Ház lenyűgöző biztonsági építészetében kívülről, mert az egyik hihetetlen biztonsági jellemzője a Fehér Háznak valami olyan, amit valójában nem lehet figyelmen kívül hagyni, de mégis senki sem veszi észre. Azonnal. Ablakokról beszélünk. A Fehér Ház ablakainak üvegei 7 cm vastag, többszörösen megerősített golyóálló üvegből állnak. Így még tömeges lövöldözés esetén sem törhetők össze. A golyóálló üveg visszaveri az összes lőfegyver golyóit, és stabil marad még robbanások és rakétatámadások esetén is. Elgondolkodtunk azon, hogy valaki valaha is kipróbálta-e. És igen, több mint 10 évvel ezelőtt egy férfi figyelmeztetés nélkül tüzet nyitott a Fehér Házra. Egy félautomata rohamfegyverrel 8 lövést adott le, és az egyik eltalált egy ablakot a második emeleten. De a golyóálló üveg betöltötte a célját. A golyó megakadt az üvegben, és nem hatolt át rajta. Golyóálló üveg nélkül az elnök folyamatosan halálos veszélynek lenne kitéve. A következő biztonsági intézkedés nagyon gyorsan halálos lehet egy betolakodó számára. Mert a Fehér Ház tetején sok mesterlövész található, erős puskákkal felfegyverkezve. Mivel a Fehér Ház telke olyan nagy, szinte lehetetlen őket az utcáról látni. De ha közel vagy a Fehér Házhoz, biztos lehetsz benne, hogy téged folyamatosan figyelnek. Figyelik mindazt, ami a 75 hektáros területen történik, és szabad rálátásuk van az egész környékre. Természetesen a Fehér Ház mesterlövészei nem csupán akármilyen lövészek. A titkosszolgálat speciálisan képzett lövészei, szó szerint a világ legjobbjai közé tartoznak. Mit jelent ez? Nos, mindegyikük elég jó ahhoz, hogy egyetlen lövéssel kiiktasson bármilyen célt. És mindezt hihetetlen távolságból. Mellesleg a Fehér Ház mesterlövészeit folyamatosan vizsgálják. Minden hónapban át kell menniük egy vizsgán, ahol tökéletes pontossággal kell eltalálniuk egy célt akár 900 méter távolságból. Aki elhibázza, távozik. Itt nincsenek hibák, mert amikor az elnök védelméről van szó, nincsenek kompromisszumok. Ezután rátérünk egy biztonsági intézkedésre, amely első pillantásra szokványosnak és unalmasnak tűnik, de biztosan nem az. A Fehér Ház kerítése. A Fehér Ház kerítése valójában nem is kerítés, hanem egy valódi, magas biztonsági akadály, amelyet kifejezetten úgy terveztek, hogy távol tartsa a behatolókat. De mi teszi ezt olyan különlegessé? Először is 4 méter magas. Másodszor a felső széle olyan éles, hogy szinte lehetetlen átmászni rajta, még akkor is, ha sikerült felmászni a 4 méteren. De a leglenyűgözőbb a harmadik jellemző, a kerítésbe beépített technológia. A kerítés speciális érzékelőkkel van felszerelve, amelyek akkor aktiválódnak, amikor nyomást gyakorolnak rá. Amint valaki megérinti, riasztó aktiválódik. De ennek megvan az ára is. A kerítés építése hihetetlen 64 millió dollárba került. Ennek ellenére néhány őrült megpróbálta átmászni a kerítésen, teljesen sikertelenül. És még ha valaki valahogy sikerrel is járna, mögötte egy második, leküzdhetetlen biztonsági zóna várja. A titkosszolgálat. Mert néha az emberi védelmezők hatékonyabbak, mint bármilyen technológia. A titkosszolgálat ügynökei kétségtelenül a legfontosabb munkát végzik a Fehér Házban, nevezetesen az elnök és családja védelmét. Ezért használnak hihetetlen módszereket. Van egy titkos protokoll, amely biztosítja, hogy az elnököt a nap 24 órájában és minden oldalról figyelik. De hogyan lehetséges ez? Ez csak akkor lehetséges, ha szó szerint körülveszed az elnököt, mégpedig drónokkal a levegőből. Ezzel a technológiával a titkosszolgálat előre képes észlelni bármilyen fenyegetést és megszüntetni azt. Annak érdekében, hogy vészhelyzet esetén gyorsan hatástalaníthassa az ellenségeket, a titkosszolgálat hatalmas arzenállal is rendelkezik. Ez ultramodern fegyverekből áll, és minden eszköz rendelkezésre áll, amely másodpercek alatt képes véget vetni egy támadásnak.
Még vegyi fegyverek is rendelkezésre állnak, mint az utolsó védelmi vonal, hogy mindenáron megvédjék az elnököt. Van azonban egy másik tényező is, ami a titkosszolgálatot a világ legfélelmetesebb biztonsági szervezetéré teszi. Minden ügynök kész feláldozni az életét, hogy megvédje az elnököt. Vészhelyzet esetén habozás nélkül elévetik magukat, még akkor is, ha golyók repülnek. Valójában ez már kétszer is megtörtént az Egyesült Államok történetében. A megtisztelt ügynökök, akik életüket vesztették az elnök védelmében, William Craig és Leslie Etzoffert voltak. Mintha ezek az intenzív biztonsági intézkedések nem lennének elegendőek, a titkosszolgálatnak van még egy társa, aki még biztonságosabbá teszi a Fehér Házat. Őrkutyák. Ők azok, akik valószínűleg a legkevésbé haboznak, hogy komoly kárt okozzanak egy betolakodónak. Mert a Fehér Ház őrkutyáit kifejezetten arra képezték ki, hogy használják a fogaikat. Valójában ezek a kutyák zöld utat kapnak, hogy harapjanak szélsőséges esetekben. És biztosan meg is teszik. Egy intenzív képzési program során a kutyákat 20 héten keresztül képezik, hogy felismerjék még a legkisebb fenyegetést is, és megszüntessék azt. Ezután eljutunk a Fehér Ház egy biztonsági jellemzőjéhez, amely nem csak hihetetlen, hanem egyedülálló is az egész világon. Föld alatti érzékelők. A Fehér Ház teljes területe magas technológiájú infravörös érzékelőkkel van felszerelve, amelyek minden emberi mozgást észlelnek. Még a kis egereket is észlelik az érzékelők. Nem pontosan ismert, hány érzékelő van telepítve és hol található pontosan. A szabad szem számára teljesen láthatatlanok. De valószínűleg ez a Fehér Ház taktikája. Mert hogyan tudnák a behatolók megkerülni az érzékelőket, ha még azt sem tudják, hol vannak? Senki sem fogja kockáztatni, hogy észleljék, és riasztást okozzon. Egy teljesen őrült találmány, amely maximális biztonságot nyújt a Fehér Házban. De az elnökre leselkedő legnagyobb veszély nem a földön, hanem a levegőben van. Egyetlen légitámadás is elpusztíthatná az elnök egész családját és megsemmisíthetné a Fehér Házat. Ezért a következő biztonsági jellemző biztosan létfontosságú az elnök számára. A repülési tilalmi zónák. Ez azt jelenti, hogy a Fehér Ház feletti légtér szigorúan tiltott, és senki sem repülhet ott, engedély nélkül. Aki figyelmen kívül hagyja a Fehér Ház repülési tilalmi zónáját, az szó szerint az életével játszik. Az elnök védelmi parancsnoksága egyáltalán nem viccel ebben a témában. A behatolókat először figyelmeztető jelekkel szólítják fel, hogy változtassanak az útvonalukon, és ha ez nem működik, a hadsereg beavatkozik. És ez csak két dolgot jelenthet. Ha a pilóták szerencsések, máshová kísérik őket, ha pedig balszerencsések, megsemmisítik őket. Mennyire jól működik ez? Ez 2023-ban derült ki, amikor egy kis repülőgép valóban engedély nélkül repült be a tiltott zónába. Mindössze 12 percen belül 6 vadászgép érkezett meg, és célba vették a repülőgépet. A vadászgépek megpróbáltak kapcsolatba lépni a pilótával, de semmi sem történt. 10 perccel később a repülőgép lezuhant Virginiában. De ez még nem is a leglenyűgözőbb intézkedés. Van egy biztonsági funkció, amely még James Bondot is iriggyé tenné. A kert alatt, amely valójában olyan békésnek tűnik, egy hatalmas titkos alagútrendszer rejtőzik. Senki sem tudja, valójában hány alagút van. De hová a csudába vezetnek ezek a föld alatti alagutak, és miért van rájuk szükség? Biztosan nem léteznek oké nélkül. Egy támadás esetén a Fehér Ház ellen az elnök biztonságosan átszállítható az alagutakon keresztül másodpercek alatt, és mindez teljesen láthatatlanul. Senki sem tudja majd követni, hogy pontosan hol tartózkodik az elnök a föld alatt. Mert nem csak egy alagút létezik, hanem egy egész titkos folyosórendszer. Pletykák szerint több különböző kijárat is van szerte Washingtonban, például a pénzügyminisztériumnál, a Kapitoliumban és még a Pentagonban is. De nem csak alagutak vannak a Fehér Ház területe alatt, hanem egy szoba is, amelyről reméljük, hogy soha nem lesz szükség, nevezetesen egy hatalmas föld alatti nukleáris menedékhely. A menedékhelyet egyszer használták, amikor George Bush elnököt biztonságba kellett helyezni a szeptember 11-i támadások után. De hogyan lehet ez a menedékhely valóban ennyire biztonságos? A válasz egyszerű. Hihetetlenül mélyen a föld alatt található, és a szakértők feltételezik, hogy a menedékhely legalább 300 méterrel a Fehér Ház alatt van, talán még sokkal mélyebben. Ez körülbelül olyan mély, mint az Eiffel-torony magassága.
Ezen kívül pletykák keringenek arról, hogy a menedékhelyet néhány évvel ezelőtt korszerűsítették, vagy hogy egy teljesen új, csúcstechnológiás menedékhelyet építettek. A részletek azonban szigorúan titkosak. Melyik biztonsági jellemző nyűgözött le a legjobban? Írjátok meg a hozzászólásokban. Legyetek jól, és találkozunk legközelebb itt az Érdemes Tudni csatornán.